Sziasztok srácok! Én Palix vagyok és köszöntelek titeket benne a Minecraft videóban. Hát nem teljesen Minecraft lesz, de remélem tudok fel segíteni. Sokan mondják nálam, barátok körében is, meg sok ember mondja, hogy hogyan lehet Minecraft szervert csinálni ingyen. Egyszerű mód, Aternos. Rákeressel itt, hogy Aternos és simán bedob. Minecraft szerverek ingyenesen, örökké. Nagyon jó. Akkor már csak ide kell kattintani, és itt van a regisztráció. Hát nekem eléggé sok felhasználó nevem van itt, csinálok gyorsan egy újat, rendben, sikerült, rendben. Itt egy valamit kell tudni, egyetlen egy szervert tudsz létrehozni ingyen, a többiért már fizetni kell. Ezért is van annyi, hogy hívjákom, igen, mentem. Azért is van annyi profilom, mert mindig új szervert kell csinálni, de akkor csináljunk valami szervert. Open, oké. IQ tesztet hagyjál. Létrehozzak egy szervert. Hadd hozzak létre. Rendben. Létrehozás. Itt kell létrehozni. Készen áll a szervered. Nagyon jó. Szerverek. Rendben. Ide rá kattintok. Csak itt mindenféle reklám van. Hadd ne mondjam, hogy basszus. Hadd ne mondjam, hogy milyen szerintem, de azt hagyjuk. Igen, például kiválasztjuk, hogy 1 pont. Hogy hívják? 8, az tökéletes. Újra telepítés. Telepítsd. Hát ezt be kell állítani, mielőtt még elindítod, mert nem lehet frissíteni utána, már próbáltam. Az a vicc. Már próbáltam. Miért nem sikerült? Mindegy, akkor újra megcsináljuk. És rendben. Rá kell nyomni a pipára, azt elfejtettem legutóbb. Rendben, sikerült. Szerver. Offline, igen, offline. Hát... Könnyebb, ha egyébként nem vanillán van, hanem például vagy Fabricon, meg Forge-on. Mert ha esetleg modokat akarsz berakni. Például most így beállítom, hogy Forge mi legyen. Legyen ez, aztán ennyi. Telepítés. Rányomok a pipára. És kész is van. Éppen frissíti. Ott látható is fönt. Na. Úgy. És itt visszamegyünk, és így látjuk, hogy ott a Forge. És a beállításoknál férőhely, meg játékmódot, meg fehér listát, meg mindent itt lehet igazából. Spam védelem, itt van minden, meg forráscsomag, minden forráscsomag szükséges, a szörnyek, a parancsok, crack, éhség, a crackeltet be kell állítani, mert például T-launcher, meg a többi, na hagyjuk inkább. Rendben, a játékosok, hát itt nincsenek még játékosok. A fehér listát ott igazából majd így hozzá kell adogatni az embereket. A napló, igazából minden, meg itt vannak a modok azok fontosak. Azért, ha bármit szeretnél berakni, mert például itt van ez, meg minden. Én például szervereknél mindig beszoktam adni a Simple Voice chatet, az szerintem mindig fontos, hogy bent legyen, mert könnyebb úgy, mintha csak így simán így össze-vissza szarakodnál ott a chattel. Minecraftban nincsen sajnos berakva, egyébként nagyon jó lenne, ha be lenne. Az nagyon-nagyon jó lenne. De sajnos nincs, ezért így jártunk.
be kell tölteni. Ember le van töltve. Rendben. Napló. Biztonsági mentések, azok... Biztonsági mentések. Én nem szoktam használni, de... Ez egy másik dolog. Ja, itt. És... Nézzük is meg. Itt van az IP cím. És ezt be kell írni ide többjátékos módba. Most egyébként direkt 1.21.8-ban vagyok, és ide, igen, itt vannak a szerverek, csodálatos. Szerver felvétele, mi legyen a neve? Szerintem jó lesz a Palix SMP, ennyi, és a szerver Palix alsó vonal 2025 MC. Mi van utána? Ezt kell néznem. .aternos.me. És igen, beérkeztek ide is ezek a portszámok, amiket egyébként én rohadt módon utálok. Azt nagyon nem szeretem. Ez a 6006, mennyi is? Várjatok. 91. Kész? Milyen manó? Várjatok egy picit offline. Rendben. És itt igen el kell indítani. És itt ezt el kell fogadni. Ez muszáj. Rendben, oké. Visszatértek a King Selection burgerek. Rendben. Elvileg mindjárt elindul. Az egyik a pikánságával és a friss zöldségekkel, a másik a pirított hagymával. Mindjárt el fog indulni, vagyis nagyon remélem, ez meg jó lenne a kusban maradna. Talul. Na, induljál el, kellek. Ó, úgy, végre. Rendben, elvileg nem sokára online-ban lesz, de nem tudom még, itt szokott így, csak így töltögetni magában. El sok idő, ezt szerintem kivágom a videóból, majd akkor jelentkezzek, ha be tudom indítani. Na, igazából nem is kellett várni, kb. Kimondtam, és beindult, ezért gyorsan rá is csatlakozunk. Na, itt is vagyunk a szerveren. Egyébként tök jó, meg minden, csak ezt barátaitokkal lehet, csak így, tényleg így nagy szervereket Aternosos szerverrel nem szabad csinálni, mert tényleg el kell indítani meg minden, azt lehetett látni is a videóból, ezért szerintem barátokkal tökéletes, meg kicsi csapatokkal, de arra, hogy rendesen így tényleg olyan, mint nem is tudom, Spirit SMP, most csak mondtam egy példát, vagy Topic City. Hát, arra nem lenne jó. Aternosos szerver, arra nem jó, de egyébként minden másra tökéletes. De én ennyi is voltam mára, remélem tetszett a videó, és tanulságos volt, meg minden. Sajnos nincs rajtam a skinem, de majd megoldom, hogy legyen rajtam. Például, nem tudom, valamikor biztosan fog még jönni videó a héten. Like és feliratkozás, ha tetszett. De én ennyi is voltam. Sziasztok!